mikor van önöknél visszaszolgálati óra? Ő ma vagy? Ugye egyáltalán? Általában fölkérem minden. Mondom, hétfő, Hétfő. 13:30. Még egyszer? Hétfő, Igen. Monday. 13:30, vagy fél 2, 13:30-tól 18-ig. 18:00. Szerdán. Kedden nincs. Népességen nincsen. Kedden népesség nincs, jó? Népességen nincsen. Oké, szerda. Szerdán. 8:15. Igen. Től. 17. Ez nagyon hosszú. Igen, csütörtök. Csütörtök nincs. Igen, ördögöd van. Vagy vastagkát. Miért? Ezt honnan kellett volna kitalálnom, hogy csütörtökön nincsen? Mert kedden nem volt. És akkor a kedhez tartozik a csütörtök? Ez így evidens, vagy ez hogyan van? Hát nem tudom, találd ki. Hát most komolyan én normálisan kérdezem, hogy mi ez a... 8:15 péntek, 12:00. De komolyan mi ez az útszéli stílus? Most nem azért mondom. Hát olyan bizonyos paraszt vagyok, tudod? De most tényleg én normálisan kérdezem, és úgy... És? Mi? Hát ez egy hivatal, nem? Itt azért van egy hang, nem? Persze, hogyne. Minden fizetés. Bazd meg.